Üdvözlöm Önöket! Csókai Viktor vagyok, az AHD Kft. Vezetőkutatója. A következő néhány percben bemutatok Önöknek egy olyan pilot berendezés működési elvét, melyet a Plastenergo Kft. Készítetett abból a célból, hogy PVC tartalmú műanyag hulladékokat tudjon feldolgozni termikus eljárással, abból a célból, hogy olyan alternatív energiahordozókat állítson elő, melyek a hagyományos üzemű motorokban feldolgozhatóak. A műanyag hulladékok feldolgozása egy folyamatosan generálódó probléma, melyet az Unióban nagyon szigorúan szabályoznak. Azok a műanyag hulladékok, amelyek PVC tartalommal bírnak, különösképpen elutasításra kerülnek mindenféle feldolgozási módszer során. Ezért szükség volt egy olyan berendezés megalkotására, tervezésére, amely képes fogadni PVC hulladékokat. Tulajdonképpen az egész berendezés arra épült, hogy PVC hulladékot tudjunk feldolgozni termikusan, abból a célból, hogy ezáltal olajszármazékokat tudjunk előállítani. A műanyag hulladékok generálta probléma, illetve a folyamatosan emelkedő kőolajárak okán igény volt egy olyan berendezés előállítására, amely ezt a két problémát szimultán tudja kezelni. Berendezésünk tehát azért nagyon fontos, mert az eddig a világban elterjedt termikus degradációs eljárásokkal ellentétben nem minimalizálja és nem zárja ki a PVC tartalmat. Tehát a PVC feldolgozhatóvá válik ugyanazokban a termikus eljárásokban, amelyek más üzemekben a világon, más országokban már bevett kőolaj származékok előállítására alkalmazott berendezések. A következő néhány percben tehát bemutatom Önöknek ennek a berendezésnek a működtetését. A mögöttem lévő vezérlőszekrényel irányítjuk az egész komplett technológiát. Ez azért nagyon fontos, mert ezáltal az egész a beadagolástól egészen a termékek kezeléséig maximum 2 ember munkaerejét igényli. Maga az automata szekrény egy diszpléjjel is fel van szerelve, amely a különböző berendezések működési paramétereit mutatja. Ezeknek a paraméterek alapján a beprogramozott vezérlés és szabályozás technikai paraméterek segítségével a berendezés beavatkozik azokba a folyamatokba, amelyeknek a kritikus paramétereit ő érzékeli. A különböző berendezések a kapcsolótáblán lévő funkciókkal működtethetők, és ezáltal az összes fordulatszámot, termék igényt, illetve térfogatáramot be tudjuk állítani. A vezérlőpulton lévő diszplé arra alkalmas, hogy az egész technológiai folyamat működése során az egyes berendezések működési paramétereibe betekintést kaphassunk. Minden berendezésben a mérőcellák ide továbbítják a mért jelet, és innen ez alapján tudunk beavatkozni a különböző berendezések működésébe, illetve a szabályzás segítségével maga a vezérlőszekrény is irányítja a folyamatot. A főképen a technológia sematikus ábráját láthatjuk, különböző berendezésekre, egységekre bontva. Az egyes egységekre kattintva előtűnik maga a berendezésnek az ábrája és az összes mért paraméter, hőmérséklet, nyomás, keverők állapota, illetve az egyes tolózárak állapota. Így bármelyik berendezésnek az összes bemenő és kimenő tömegáramának különböző adatait tudjuk megtekinteni, és ez alapján szabályozni tudjuk az egyes egységek működését. Ezeken kívül egy trendvonal is található, ahol arra kapunk képet, hogy az egyes berendezéseknek az elmúlt időszakban hogyan változtak a mért paraméterei. A technológiai berendezés úgy van kiépítve, hogy a kereskedelemben szabványosított konténervázakat vázakba vannak beépítve a különböző egységek. Ez azt jelenti, hogy a berendezéseket ezekbe a konténer egységekbe építjük be, és a konténer egységeken belül kapcsoljuk őket össze. Ez azért nagyon fontos, mert az egész pilot berendezés szállíthatóvá válik, és ez a mobilitás ez lehetővé teszi a különböző helyszíneken képződő műanyagok feldolgozhatóságának tesztelését. Maga a berendezés egy behordó csigával indul. Ez a behordó csiga az előaprított műanyag hulladékot viszi fel a felső reaktorba. A felső reaktorban egy előbontás történik. Ez azért nagyon fontos, mert az egész technológia újszerűségét az hozza, hogy ebben a reaktorban csak
a PVC-vel szennyezett műanyag sósavgáz mentesítése történik meg. Ezen a hőmérsékleten, amin ez működik, a kilépő sósavgázt elvezetjük, és egy vizes elnyeletőben elnyeletjük. Így képződik egy olyan sósav oldat, amely egy szűrés után ipari felhasználásra kerülhet. Ez azért nagyon fontos, mert hogyha az első reaktorban kivonjuk a PVC-ben lévő klórtartalmat, akkor megakadályozzuk azt, hogy az alsó reaktorban képződő aktív gyökök rekombinálódásával polihalogénezett szénhidrogének vagy akár dioxin képződjön. Ezáltal minden olyan problémát megoldunk, amely a PVC termikus feldolgozásának akadálya volt. A felső reaktorban megtörténik a dehalogénezés, és a képződő intermediár massza lekerül ebbe az alsó reaktorba. Ebben történik meg maga a láncbontás. Itt egy 5 és 600 Celsius fok közötti hőmérsékleten a polimerláncok rövidebb szénhidrogén láncokra esnek széjjel, ezáltal egy gáz-gőz elegyet kapunk, amely egy kondenzációs egységen kerül szétválasztásra. A mellettem lévő PVC reaktorban történik a műanyag elegy dehalogénezése. Ez azt jelenti, hogy tiszta PVC vagy PVC-vel szennyezett műanyag esetén ebbe a reaktorról bekerülő hidrogén-klorid gáz száraz formában kerül egy csővezetékbe, és ebben a csővezetékben áramolva jut el egy kettős elnyelető rendszerbe. Ebben az elnyelető rendszerben tulajdonképpen vizes sósav oldatot állítunk elő, mely 20-35%-os töménységig töményíthető, és egy szűrés után egy iparilag felhasználható alapanyagot képzünk belőle. A PVC reaktorban előmelegített és dehalogénezett műanyag massza lekerül az alsó reaktorba, ahol egy magasabb hőmérsékleten 5 és 600 Celsius fok között képződnek belőle a különböző szénhidrogén gázgőz elegyek. Ezek a gázgőz elegyek az itt látható sorba kapcsolt kondenzációs egységekre kerülnek. Ezeknek a szerepe egyrészt a kilépő gőzgáz áram hűtése, másrészt pedig a forráspontjuk alapján való szétválasztása. Ez egy saját fejlesztésű rendszer, amely úgy működik, hogy minden egyes kondenzátor egységben különböző hűtési kapacitással, különböző szénhidrogén elegyeket tudunk előállítani szeparációval. Az első kondenzátor egységben nehéz olajat kondenzálunk, eznek az elválasztása azért fontos, mert a nehéz olaj megnöveli a különböző olajszármazékok dermedéspontját, ezáltal a hasznosíthatóságuk is korlátozott. A nehézolaj leválasztása után a gázgőzelegy bekerül egy dupla kondenzációs egységet tartalmazó oszlopba. Ebben az oszlopban két különböző frakciót tudunk szétválasztani egymástól, a fűtőolajat és a dízelolajat. Habár ezek nagyon konkrétan szétválasztható, konkrétan szét nem választható frakciók, forráspontjuk, különbségük alapján azért nagy biztonsággal a nehezebb és a könnyebb frakció ebben a kondenzációs egységben szétválasztható. A harmadik egységnek van a legnagyobb hűtési kapacitása, ebben az egységben benzin, illetve könnyű származékokat kondenzálunk. Erre azért van szükség, mert az ebből kilépő gázáram hasznosítható. Az általunk termelt gáz elég magas fűtőértékű ahhoz, hogy a saját rendszerünkbe visszavezetve a felső, illetve az alsó reaktorok hőigényét ennek a gáznak az elégetésével biztosíthassuk. Ezáltal ennek a folyamatnak a beindításakor szükséges egy PB vagy metángázigény, és amint a rendszer működik, és már saját gáz termel, átállítható a termelt gáz felhasználhatóságára. A kondenzációs szeparációs egységeinkről lefolyó különböző termékeink ezekben a terméktartályokban kerülnek tárolásra, és ezekből a terméktartályokból szivattyúzzuk át, hogyha elszállításra kerülnek. A kondenzációs egységek sorba vannak kapcsolva, ebből adódóan a különböző csővezetékekben folyamatosan vannak kondenzátumok, melyek kondenzátumok különböző mintavételi lehetőséget biztosítanak, ezáltal termékeket tudunk belőlük nyerni,
mely termékek analízisével pontos információkhoz jutunk arról, hogy milyen olajszármazékokat állítottunk elő. A Plosztenergo Kft. Eljárásával tehát keverék műanyag hulladékokból különböző minőségű olajszármazékokat tudunk előállítani, és minket az sem akadályoz meg, hogy esetleg ezeknek a műanyag származékoknak jelentős mennyisége PVC, amelyet minden más eljárás elutasít, vagy minimalizálja a felhasználási lehetőségét. Ezek a szénhidrogének a minőségüktől függően felhasználhatóak vagy benzin, vagy pedig dízelolaj agregátorokban, mint motorhajtóanyagok, és ezáltal elektromos áramot termelhetünk velük. Habár az általunk előállított olajszármazékok analízise megoldható, ezáltal a minőségük is biztosítható, a lényeg mégiscsak az a felhasználók szempontjából, hogy mennyire hasznosíthatóak ezek az olajszármazékok áramfejlesztésre egy aktuális agregátorban. Ezt mindjárt meglátjuk. Habár ez a benzines agregátor jóval nagyobb teljesítményt tud, mint amennyit ez az 500 wattos égő felvesz, mégis jól prezentálja a működést. Az általunk fejlesztett vagy termelt olajszármazékok tehát egy ilyen áramfejlesztőben elektromos árammá alakíthatóak.